Folytatjuk műsorunkat. Önök még mindig az Alternatív Természetgyógyász magazin műsorát látják. Számmisztikával folytatjuk. Köszöntöm a vendégemet a stúdióban, Batta Évát, számmisztikust. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a meghívást. Évi, mindenki tud olvasni a számokba? Hú, ez ravasz kérdés. Igen. Végül is igen. Végül is igen? Csak ezt nagyon kevesen hiszik el. Én se hittem el sokáig. És ha mindenki tud olvasni, mindenkinek ugyanazt mondja nem. A szám, vagy pedig nem. Ez eltérő? Nem, ez eltérő. Mi emberek, azért nagyon emberek vagyunk, és az ego az rettenetesen átszínez mindent. Tehát a valóságot nem látjuk. Nem a valóság jön. Oké. Mit lehet a számokból, és most konkrét te, mit tudsz a számokból kiolvasni? Milyen dolgokkal lehet hozzád fordulni, amire azt mondhatod, hogy bizony nagyon nagy százaléka pontossággal be tudod határolni, hogy mi is lehet a probléma, vagy mit nem szabad csinálni, vagy egyáltalán mi az a kör, amit a számokból ki tudsz olvasni? Először is a születésnek a pillanata az meghatározza a jövőnket, ugyanúgy, ahogy a virág magjában benne van a virág. Ugyanígy hozzuk magunkkal, mi is ki fogunk virágozni, tehát az a dolgunk, hogy megtaláljuk önmagunkat, és amiért születtünk, azt megvalósítsuk. Tehát úgy kezdődik, hogy van egy keret, ami, hát én a saját számmisztikámról tudok beszélni, mivel én írtam egy könyvet, hát az én elemzésem az egy olyan 25-30 oldal, tehát egy nagyon komoly elemzés. Ez kitér a lélekútra, tehát gyakorlatilag a lélektervre, kitér a személyiségre, a különböző életterületekre. Ugye itt is hát 9 életterület van. A 9 számot vesszük alapul, illetve én nagyon-nagyon fontosnak tartom még a 0-át, a 10-et, a 11-et, 22-t, 33-at. Ezeket én mind külön veszem. Ezeknek külön-külön jelentősége van? Nem is kevés, nem is kicsi. Kevés. Akkor ezt most egy picit ugorjuk át, folytassuk, mert majd vissza fogunk erre térni. Jó, rendben. Na most a számok végig jelen vannak ugye az életünkben, logikus, tehát nyilván nem mennyiséget mérünk vele, hanem minőséget. És például nagyon érdekes, biztos veled is előfordult, hogy mentél az utcán, autóztál, vezettél, és láttál 3 kocsit egymás után tele 8-asokkal, tehát a rendszámot. Most az ember akkor elgondolkodik rajta, hogy hoppá, na most mi ez a 8-as? Most mit jelent ez? Hogyha az embernek az életében ilyen jelek vannak, már pedig ha figyelünk, akkor mindenki észreveszi a jeleket, mert ott vannak, akkor ez segítség. Segítség például a 8-asnál, hogy hát most akkor éppen a pénzzel kell foglalkoznom, a hatalommal, a szexualitással, ezeket kell megélnem és átélnem, mert hogy a fejlődésem szempontjából most ez a fontos. Tehát ennyiben van jelentőség ezeknek a számoknak. Én akkor nem is húzom az időt, hoztam itt 2 számsort. 2 illetőnek a születési év, hónap, nap. Azt kérném, hogy az első legyen az első, a második a második. Igen. És azt át is adom neked. Hogyha Igen. ez szükséges neked még segítség, akkor tudok adni papírt. Én csak szeretném adni. Várom jó. A kezdetet, és amíg te ezt összeadod, igen. addig én elmondom, hogy most az történik, hogy az összes számot összeszámolja az Évi, külön-külön, hogy mi jön ki, aztán majd összegzi, hogy abból mi lesz, és akkor kapunk egyetlen egy számot a végén, ami nagyon érdekes, mert az lesz az egy szám fogja meghatározni az illetőnek, hát az életútját, a lelkét, de hát ezt majd inkább Évi mondja el. Közben mondhatod hangosan. Magamban adnék össze, ha nem bánod. Oké, rendben van. Ez még úgy belefér, hogy igen, megvárjuk, hogy jó, mi igen. is lesz ebből. Jó. Picikét korrigálnék, amit mondtál. Igen. Mert hogy... Miben tévedtem? Nem sok mindenben. Ez csak egyetlen momentum az ember életébe. Ez itt a születési dátumból a cél.
Cél, amivé válni szeretnénk. Nem mondanám, hogy akarunk, és nem tehát mondanám, az hogy kell. Szám, az a cél. Ez a cél, tehát ezért jöttünk. Értem. Ezért jöttünk. Ez nagyon az eszencia. Aha. Tehát, jó, akkor az elsővel kezdjünk. Jó, az elsőt elemezzük először. Jó. Kíváncsian hallgatom. Jó, hát itt van még valamit azért előtte mondanék, hogy az évszámot a gondolkodásnak veszem, a hónapot azt az érzelmeknek, és a napot az pedig a cselekvésnek, de ez van, ahol van olyan számmisztika, ahol ez szintén így van. Én azonban megfigyeltem, hogy a legerősebb a születésünk napja. Az az, ami mindenen átsüt. Tehát ez mindenen olyan, mint hogyha valamin keresztül látnánk a dolgokat. Annyira fontos a nap. Én ezt tapasztalom. Az illető a gondolkodása egy rendkívül gondoskodó. Tehát ő az, aki gondolatban nem magával foglalkozik, hanem azokkal, akiket szeret. És leginkább hát a családdal... Most az elsőről beszélünk, ugye? Igen, az elsőről beszélünk, igen. Leginkább a családdal kapcsolatos ez a szeretet, ez a gondoskodás, de a barátokra is nagyon érvényes. Tehát a barátok is jóformán családtagok ennek az illetőnek a gondolkodásában. Hát az érzelmei, hát az 5-ös az egyébként a középpont, mint ahogy a számsornak a közepe, az 5-ös, és mivel jobbra és balra is nyúlik, le is, fel is, mindenhová, az ő feladata egyébként az ő feladata az, hogy megtapasztaljon, tehát neki ez nagyon fontos, hogy tapasztal. A érzelmei ezért rendkívül szélsőségesek. Tehát ő megjárja a mennyet és a poklot. A 8-as pedig a születése napja. Most ez a 17-e, abból lesz igen, a 8. Abból lesz csak a 8-as, igen. Nézők is értsék, mert te látod igen. A papíron. Jó, majd... igen, légy szíves, segítség, fordítsál. Igen, egy picikét. Jó, tehát a 8-as az a számsornak az utolsó előtti száma, ezért a ő feladat körébe azt tartozik, hogy a jót és a rosszat szétválassza. Tehát ő neki már tudni kell a maradandót és a mulandót szétválasztani. Tehát ég és föld között már különbséget tesz. Hát fordítsuk meg, és ugye a fekvő 8-as az a lemniszkáta. Ebbe benne van... Bocsánat, a végtelen jele. Így van. Elnézést. Jó, köszönöm. Tehát a végtelen jele benne van, tehát ő neki már meg kell érezni itt a földön, az anyagi létben és a végtelent. Ez a végső cél pedig itt neki a 10-es szám, hát az az evolúció száma. Az 1-es az a kezdés, a 0 a lezárás. A 0 az egy nagyon érdekes számnak veszem, mert hogy minőségileg nagyon is fontos. Én csak egyelőre, úgyhogy köszönöm sok szépen. dolgom most nincsen. Jó, tehát a 0 az nagyon fontos. A 0-ban benne van mindaz, ami a kezdéshez kell. Tehát az 1-eshez. És ez a spirálon mindig egyel följebb lép. Tehát a 10-es mindig azt jelenti, hogy valamit befejeztem, ugye a 9-essel valamit befejeztem, mégis ezt inkább érezni lehet talán, hogy mi a különbség a 9 és a 0, illetve a 10-es között. Egy picikét fordul az egész, mert ott befejeztem. Hogy úgy kéne ezt mondani, hogy ugye a 10-es az egy szint, és egy következő szintre emelkedik, vagy léphető, vagy na most lehet ezt így érteni? Nem, akkor biztos én nem mondtam jól. Tehát a 9-es az lezárja a kört. Igen. Azt a bizonyos spirálkört, a következő lépcső a 10-es. De ott át kell menni a 0-án. A 0 az, ami minden tartalmaz. Gyakorlatilag minden benne van, a káoszban a rend. Hűha. Csak meg kell találni. Na most itt a baj a lezárásunkkal. Nem tudunk dolgokat elhagyni, nem tudunk, például egy rossz kapcsolatban benne élünk évtizedekig, nem tudunk belőle kilépni. Ugyanis ez a 0, ez nagyon nagy zavart okozhat a maga káoszával, mert hát most egyáltalán, ha le is akarom zárni, na jó, lezárom, de hát merre menjek? Értem. Hát gőzöm nincs róla.